Sziasztok, én Gabi vagyok, én csatornám Bumulú. Az én csatornámat megtaláljátok leírásban. Itt van az egyébés, kikinom Andrea, megtalálhatja. És brutális lesz, mivel át fogom hátra szaltózni engemet. Utána még én, utána szaltóba. Figyeljetek, és jó sok lájkot is. Lássák? Most én jövök. És nem csináltak. Most az erőre szaltóba! De először dobok egy hátra szaltót. Nagy volt! Most Gabi feküdj le! Át a szaltóhoz! Át előre szaltunk. Én az előre szaltót nem megyek ide. Isten értesen engem! Ez fajt. Ment! Fontos, is trikkek, itt átpasszolgatjuk. Aki annyira lett volna ez a kis videót tetszett, dobratok sok Egy lájkot, és iratkozzatok a tetszett csatornára. csatornára. Én Gabi voltam, én pedig így Bumulú. Viszont látos, hogy sok lájkot császtok!